krumplilevest fogok készíteni, és itt vannak úgy nagyjából a hozzávalók, meg amit még elfelejtek esetleg. Szóval a lényeg az, hogy körülbelül most kettőnknek főzök, ugye egy jó fél kiló krumplit pucoltam meg, kisebb kockákra vágtam, én nem szeretem a nagy durung kockákat, úgyhogy kis kocka lesz. Egy pár gereszt fokhagymát is felvágtam, 2 kisebb fejhagymát, és ezeket ilyen nagyobb kockákra vágtam, szóval nem olyan pirinyókra, mert én szeretem, hogyha a krumplilevesben olyan nagyobb egy kicsit a hagyma. Aztán van itt lángolt kolbász, ez is olyan kb. 10 deka, és vastagabb szeletekre vágtam, mert szerintem így jobb. Aztán ízesítésről itt van egy kis piros paprika, használni fogok egy leveskockát, majorannát és babérlevelet, és persze sózom, borsozom, illetve előfordulhat, hogy ételízesítőt fogok beletenni sózás gyanánt, és akkor nagyjából ennyi, és akkor mutatom is, hogy kezdem. Első nekifutásra olajon megpirítom a kolbászkákat mindkét oldalon, így kijön belőle némi aroma is, és aztán kiveszem az olajból, és elkezdem a levest csinálni. Azért nem főzöm bele a levesbe a kolbászt végig, mert tapasztalatom szerint az íze ugyan kifő belőle, de a kolbászban meg nem lesz semmi, és akkor olyan, mintha egy ilyen kartonpapírt enne az ember, ízetlen kolbászdarabok lesznek benne, így viszont majd a leves végén fogom visszarakni bele, és úgy tök jó lesz. A kolbász lepirult, szép színt adott az olajnak, és most megy bele a hagyma, remélem nem lett hangos, most a hagymát ledísztelem ebben az olajban. Hozzátettem a fokhagymát pár perc után, így fedő alatt díszteltem, és most meg is sózom egy kicsit. Újabb pár perc telt el a fedő alatt, most hozzáadok egy kis paprikát, akkor a majorannát és a babérlevelet. És mindjárt megy hozzá a krumpli is. Hozzáadtam a krumplit, átkevertem az egészet, és most megy rá a víz. Annyi, amennyi levest szeretne az ember, ugye. Még megnézem, hogy kell-e hozzá egy kis majoranna, szerintem igen. Hozzáteszem a leveskockát, lefedem, és megfőzöm a krumplit. A krumpli megpuhult, menet közben raktam hozzá egy kis borsot és fűszerköményt, és most egy picit besűrítjük a levest, még hozzá krumpli nyomóval, így picit összetörögetem a krumplit, nem nagyon, csak hogy legyenek ilyen morzsalékosabb darabok, és az még egy kicsit széjjelfő, és azzal sűrül a leves. Sűrítés után belekerül a maradék kolbászt, amit nem kóstolgattunk el. Még egy pár percet főzzük ezzel, és jöhet még a habarás. A tejfölhöz hozzákevertem egy kis forró lét, ugye, hogy kiegyenlítsem a hőt, de ugye ez csak sima tejföl, nincs benne liszt, mert ugye a leves már be van sűrítve saját magával. És el is készült, így néz ki az én kis krumpli levesem. Jó étvágyat hozzá! Ma egy nagyon egyszerű levest fogok készíteni. Hát mondjuk úgy, hogy rántott leves, vagy gombócleves. És mellékesen készül hozzá a borsó főzelékem, amit 2 napra főzök. Úgyhogy egy rántással fogom megúszni a 2 ételt. És akkor nézzük, hogy mi zajlik itt. Szóval ott készül a borsó. Beleraktam ilyen kis szárított hagymát, sose szoktam, csak most eszembe jutott, hogy amit Máltáról hoztam, azt miért is ne főzhetném bele. Még semmi ízesítés nincs benne, de tulajdonképpen nem is ez a leves. Aztán itt készül a rántás.
fokhagymás ránthás, még majd piros paprikát fogok beletenni, és ebben a lábosban lesz majd a leves, egyelőre víz van benne, és hagyma, ugye vörös hagymát, meg egy pici lila hagyma is van benne. Ezt a fagyasztóból szedtem ki, ugye, amit még a jó múltkor ledaraboltam, illetve 2 babérlevelet beledobtam, úgyhogy ez most itt párolódik magának, és majd a rántásba piros paprikát fogok tenni. Miután a főzelék sikeresen elkészült, így most a hagymához hozzáteszem a rántást, és fel is öntöm vízzel, nehogy itt tengebasz legyen belőle, vagyis probléma, bocsánat. Mivel ez még meglehetősen hóka, nagyon világos, ezért még rakok hozzá piros paprikát. Igen, közben kint sötétedik, úgyhogy kénytelen voltam villanyt kapcsolni, illetve egész fűszerköményt, vagyis nem egészet, bocsánat, őrölt fűszerköményt. Hát nem akarok sokat belerakni, mert én hivatalosan utálom a fűszerköményt. De mostanában kezdek vele megbarátkozni. Jó, és akkor megy hozzá megint némi víz, hogy fellazítsam a csomókat. Szóval eddig ment bele ugye a rántás, vörös hagyma, rántás az fokhagymás rántás volt, piros paprika és fűszerkömény, illetve babérlevél. Meg víz persze. És ebben még fog menni víz. Csak teszek még bele ugye ilyen leves granulátumot, vagy alaplé granulátumot. És őrölt borsot is. Felöntöm még vízzel. Megkeverem, és aztán hagyom beforni, illetve olyan 20-30 percet hadd főjön a kis levecske. Közben majd meg fogom kóstolni, hogy kell-e még bele mondjuk só. Megkérdeztem Tomit, hogy mehet-e bele csípős, úgyhogy ebből fogok beletenni pár cseppet. De tényleg csak óvatosan, mert szeretnék életben maradni. Ups, csak 3 akartam, 4 lett belőle. Lassan el is készül a leves, már csak az utolsó mozzanat van hátra, a gombóc. Na most, mint mondottam, volt majdnem krumpli gombóc helyett nyokki. Vettem nyokkit, félbevágtam, mert hogy ne legyen olyan nagy, és ezt fogom belefőzni a levesbe. Ezt körülbelül 3 percig kell főzni. Nem egyenként fogom belerakni, csak nem akarom, hogy nagyon lottyanjon, fröccsenjen. Szóval körülbelül 3 percig főzöm a nyokkit a levesbe, és kész is vagyunk. Hát el is készült, úgyhogy nincs más hátra, mint megenni. A mai videó utolsó levese egy gombakrém leves lesz. Senkit nem fárasztok azzal, hogy azt mutogatom, hogy szeletelgetem a különböző alapanyagokat. Ez körülbelül 9 fej gomba, felaprítva, egy kisebb krumpli,
2 gerezd fokhagyma durvára vágva. Ezt a fagyasztóból vettem ki, amit még régebben előkészítettem. Vörös hagymát felkockáztam, a vajat fogok használni hozzá, valószínűleg tárkonylevelet, és ezt a ilyen ízesítő kockát, ugye, ami ilyen vargányagombás ízesítő kockát fogom most használni, egyet, még nem használtam, úgyhogy nem tudom milyen lesz, úgyhogy a sóval csinyán fogok bánni, kerül még bele bors, és hogyha esetleg még menet közben belekerül valami, azt mondom. Tejszínesen akartam elkészíteni, de elfelejtettem tejszínt vásárolni, úgyhogy vajon fogom megpirítani majd a hozzávalókat, és a végén valószínűleg tejjel fogom még egy kicsit lágyítani a levest, de akkor nézzük is, hogy mit művelek. Felforrósított serpenyőbe betettem a megpucolt gombát, és semmit nem tettem alá, és már löki ki magából a vizet. Szóval nem tudom, mennyire lesz ez megpirulva. Jaj, jól van, és ebbe az edénybe pedig a vajon dinsztelgetem a hagymát és a fokhagymát, de majd egy pici vizet is ráöntök, hogy egy kicsit jobban felpuhuljon. A gombalevét kikanalaztam ebbe a kis tálkába, úgyhogy tovább tud sülni a gombánk, vagy pirulni, és ez a lé majd belekerül szépen a levesbe, mert ennek is van plusz íze. Áttettem a lepirított gombát a lábosba, ráöntöm még a levét, a saját levét. Beledobom ezt a kis ízesítő kockát, egyébként ha nem lenne, akkor valószínűleg vagy csirke, vagy zöldségleves kockát használnék hozzá, és öntök rá vizet. Belekerül a burgonya, és még tárkonylevelet fogok beleszórni, és őrölt borsot. Egyelőre minden belekerült, amire gondoltam, és akkor ezt most lefedem, és hagyom, hogy minden puhára följön benne, leginkább a krumpli persze, és utána meg fogom kóstolni, hogy mennyi sót tegyek még bele. A krumpli puhára főtt, úgyhogy most botmixerrel szépen megpróbáljuk lepürésíteni egységesen. Lepürésítettem a levest, és megmondom teljesen őszintén, hogy ez így jó, ahogy van. Nincs hozzá téves só, mert az a kis gombakocka az teljesen elég volt, nem kellett megsózni, tehát semmit nem raktam hozzá. Az az igazság, hogy ha nem lett volna megfelelő állagú, vagy nem tudom, úgy éreztem volna, hogy hiányzik belőle a tejszín, akkor egy pici tejet öntöttem volna hozzá, de az az igazság, hogy nem kell hozzá. Szóval ez így ahogy van, tök finom, nagyon jól sikerült. Ha ez egy ünnepi asztalra készül, akkor nyilván valami díszítés dukál hozzá. Én meghagytam pár szám kis gombát, lepirított gombát, amit így ugye a tányér közepére szórtam, lehet egy kis metélőpetrezselymet díszítésül rátenni, vagy nem tudom, de ez így önmagában szerintem nagyon finom. És nézzétek meg, milyen sűrű, krémes. Úgyhogy jó étvágyat kívánok hozzá, remélem, hogy tetszettek ezek a receptek, amiket most megosztottam veletek. Ha igen, akkor létszi, küldj egy lájkot rá, iratkozz fel a csatornámra, és mindenkinek szép napot kívánok. Sziasztok!